mindenkinek egy újabb vlogban. Nem véletlenül jelentkezem most itthonról be nektek, hiszen ezen a héten végig itthon leszek, mert a következő hét ZH hét, azaz dogáink, ZH-ink lesznek, és ezekre kell, hogy felkészüljek. Nagyon fontos tárgyakból lesznek ZH-im, azaz gazmatekből, közgázból, gasztronómiából, és ezért rengeteget kell a héten készülnöm. Gyertek velem és nézzétek meg, hogy én hogyan készülök egy-egy ilyen nagyobb ZH-ra. Kicsit szaladjunk vissza a nap elejére. A vizsgára készülős napjaimat szeretem egy jó reggelivel indítani. Most egy csokis bárbita szeletet választottam, amit nagyon-nagyon szeretek. Megittem az aloe verás italomat, és elkészítettem a napi első kávét. Ez már szerintem a kávézás nekem nem is magáról a kávéról szól, hanem arról a rituáléről, hogy lassan, nyugodtan megiszogatom az asztalomnál egy gyertya mellett a kávémat, megreggelizek, és közben megírom a to-do listámat. Mivel a héten egyszerre több mindenre kell majd felkészülnöm, ezért egy részletesebb listát írtam, amiben külön vettem az elsődleges és másodlagos teendőket, hogy annyira ne aprózzam el magam, majd egy napi, rövidebb to-do listát is írtam, aminek az egyik pontja a pszichológia fogalmazása megírása volt. Nagyon szeretek egyszerűbb feladatokkal indítani, ami gyorsan megvan, hiszen akkor már azzal az érzéssel indítja el a teendőit az ember, hogy már is megcsinált valamit, már is ki tudott húzni valamit a listájáról, szóval ezt ajánlom nektek is, hogy az egyszerű teendőket mindig hozzátok előre, és akkor már ezt sikerrel indítjátok a munkafolyamatot, úgymond. A mai napomat arra szánom, hogy az összes lemaradásomat, ami esetleg van, behozzam. Most már áttértem az iPad-es jegyzetelésre, ez például itt a közgáz, és ahogy itt lapozok, van egy üres lap, ilyenkor felszoktam írni, hogy az előadás hányadik percénél maradtam le, és most ezt fogom visszahallgatni, és akkor kijegyzetelni. Én, amit szoktam csinálni, hogyha egy tanulós napot tartok, az az, hogy egy nap maximum 2-3 tantárgyat tanulok aktívan. Nyilván, hogyha például leckéket kell írnod több tantárgyból, az nem feltétlenül ilyen eset, de hogyha fel kell készülnöd 5 nagyobb tézére, akkor én egy napra 2-t hagynék, mert akkor nem aprózod úgy el magad, és ugye az érettségi tárgyaknál is például egy napon csak matekot meg nyelvtan tanulnék, és nem biztos, hogy még a töribe is belekezdenék, szóval ezt értsétek így. Ti, akik most fogtok érettségizni, hol jártok a készülési folyamat, hány százalékánál, erre kíváncsi vagyok, írjátok meg nekem kommentben. Én emlékszem, hogy azért márciusban már nagyon-nagyon izgultam, de azért ne felejtjétek, hogy még 2 hónap van, szóval teljesen időben vagytok, akár ha most kezdtek el, csak készülni is. My love is waiting, set me free. Te barátom ezt a mémet. Tarts ki még egy kicsit, Cémi. Holnap kapok fizetést. Nagyon jó. Van. Ezt angol szavakra használom, és hogyha van esetleg órákon valami olyan gazdasági kifejezés, amit eddig nem ismertem, akkor ide beírom. Szerintem ez nagyon-nagyon hasznos, és tök szeretem. Jó pár órával később végeztem a mai közgázzal. Ezt a pár oldalt csináltam most. Ahogyha például elmaradásom van, akkor a füzetben azt nem szeretem nagyon, hogy ugye nem tudom, hogy hány lapot hagyjak ki, hogy mennyire fog kijönni, mire kiírok mindent, mert hogy utána a következő órán következik a gyakorlat, és akkor számolunk. Így meg tök jó, hogy csak itt ide kattintok a pluszra, hozzáadok egy lapot, és akkor így 2 közé beszúrja. Szóval most ezzel nagyon elégedett vagyok. Mára már csak a pihi van hátra, most megyek is a barátomhoz, és találkozunk holnap, amikor is újult erővel újra belevágok a tanulásba. Ma nagyon nincs kedvem tanulni, és el is fogyott a kókusztej, szóval nem tudtam meginni a második kávémet, ami egy negatívum, de ez legyen a legnagyobb problémám. Amúgy ez az iPad-tok annyira szép, szóval nézzétek milyen jó kis rózsaszín, viszont annyira gyorsan koszolódik, hogy szerintem nem éri meg ilyen színt választani, inkább feketét vagy sötétet. Most egy picit meggyújtom a másik gyertyámat is. Yeah.
Később pedig hozzá is fogtam a közgázhoz, ami nem volt olyan vészes, hiszen tényleg csak jegyzetelni kellett, itt még nem is számoltam. Szóval ezt általában nagyon élvezni szoktam, mert tök jól ki tudom képernyőképpel szedni a prezentációkból a diákat, és utána csak aláírom, amit mond hozzá a tanár. Jaj Istenem, ki vagyok a közgáztól? Kijöttem inkább labdázni egyet a Fredikével, aki most kapott egy labdát. Kíváncsi vagyok, ez meddig fog eltartani, általában pár nap a maximum, mert mindig tönkreteszi őket. Kielvezem a napsugarakat. Staring out the window, reaching for a north star, waiting just to wake up from this nightmare, where you could be right back in my arms. Ennyi volt a labdázásból, nem bírom megszerezni a kutyától a labdát. Most közben átjöttem a Villa Relaxba, ez az a vendégház, amit nyaranta kiadunk, és elkészült egy újabb tábla, amit ki fogunk rakni nyárra. Most látom először, nagyon tetszik, mert vártam, hogy megnézhessem, mert nem vártuk, hogy elkészüljön, én meg is mutatom, hogy hova fog felkerülni. Itt, ahogy jövünk, van egy fal, és ez viszonylag üresebb, ezért itt ezt fogja díszíteni, mindjárt idehozom és ide próbálom. Szerinted elbírom? Asszorod! Tök jó. Így lesz valahogy, szerintem nagyon kis ízléses, és tök jól passzol a sárgához. Különben ez a rész, amit itt láttok, az első blog posztjaimnak adott helyszínt, szóval ide felraktam a létrát, odaálltam a tujákhoz, és befotóztam mindig a lookbookokba a szetteket. A mai napon azért a pihenést is kimoccoltam, mert most még egy gyors sziesztát is tartottam, és aludtam egyet, de annyira jól esett. Ti hogy vagytok a délutáni alvással? Én középsoriba is mindig, amikor hazaértem, egy vagy másfél, néha több órát is aludtam, és azt nem mondom, hogy utána kevésbé voltam fáradt, de mindenképpen nagyon-nagyon jól esett. Hó, végre kész a közgáz, nagyon sokáig tartott. Egy-egy órás prezentációt kb. Két és fél vagy három óráig is tudok jegyzetelni. Itt is van a közgáz, itt kezdődik. Amúgy nézzétek, mennyire jó, hogy az iPad-en van még fotóbút. Annyira szeretem, mert tök vicces. Jelek vannak benne. Most csináljunk egy közös selfie-t, gyertek. Csináljunk egy ilyen csavarásosat. Az első közös selfie-n veletek. Nagy nehezen rávettem magam arra, hogy végre elkezdjem a gazmatekot. Jelen pillanatban ez a legutáltabb tantárgyam. Nagyon-nagyon nehéznek tartom, és igazából most az integrálást, határértéket, és ezeket a finomságokat vesszük, ami emelt matek, és a középsoriban másfél évet vagy egy évet töltenek azzal, hogy ezt részletesen átvegyék. Nekünk leadták egy hónap alatt, szóval eléggé megküzdöttem vele. Nagyon nagy szerencsém van, mert tök jó magántanárom van, és ő nagyon jól el tudja nekem magyarázni az elméletet. Külön tartottunk egy olyan órát is, amikor átnéztük a jegyzeteimet, és elmondta, hogy mi alatt mit kell érteni. Amit nem gondoltam volna, hogy az angol oktatásban ilyen nehéz lesz az matekot angolul tanulni, és a nyelveket angolul tanulni. Van olyan dolog tényleg, amiben könnyen átáll az agyam az angolra, de a matek az tényleg olyan, amit jobb, úgy gondolom, magyarul tanulni, és ez egy plusz nehézségi faktor számomra. Viszont az, hogy például így, ahogy most láthatjátok, kijegyzetelem az anyagot, az elméletet, leírom hozzá, lerajzolom hozzá a függvényeket, az nagyon sokat segít az értelmezésben. Mindjárt indulok matekra, szóval előtte gyorsan nyomtatok egyet az összes feladatlapot, majd meglátjátok, mennyi lesz, nagyon-nagyon sok van. És egyébként ez egy tripla óra, szóval három órát leszek ott, remélem addig végigérünk rajtuk. Amúgy nézzétek, ott van a kalacskánk. Mindegyiket kinyomtattam, ennyi papírnál járok. Hát erre nem is lesz három óra se elég, hogy ezt az összeset megcsináljuk. Most jöttem vissza a matekról, és nagyon szuperül sikerült. Általában két órás matekórákra szoktam menni, és annak a végére már nagyon nehezen bírom, de most még a három órának a végén is teljesen ébrennek éreztem magam, nagyon pörgött az agyam, szóval tök jó volt. Most amúgy, amit csinálni fogok, az, hogy itt van nekem ez a nagyon sok papír, ez az összes gyakorló feladat, és össze-vissza vannak, szóval csak gyorsan kinyomtattam őket, és elvittem magammal. Viszont most össze fogom tűzni. Ilyen apró dolgok nagyon nagy örömmel tudnak eltölteni, mert valahogy imádok tüzögetni. Szóval most szét fogom válogatni a lapokat különböző részekre, ahogy vettük őket, és összetűzögetem. Közben elkészítettem a napi harmadik kávét, ami azért eléggé veszélyzóna, hiszen most már nagyon késő van, szóval ma is sokáig fenn szeretnék lenni, szóval kell a kávé.
Jézusom, nagyon félelmetesnek tűnik. Na jó, tudjátok, mit találtam ki? A következő matek anyagot, amit ki kell jegyzetelnem, ami az utolsó, ami hátra van, le fogom mérni, hogy mennyi idő alatt tudom kiírni. Összesen 26 dia van, ez végül is egy rövidebb akkor. Szabályt fogom bevezetni magamnak, hogy közben nem szabad telefonozni, ki fogom kapcsolni a wifi-t a telómon, és tényleg csak a mérésre fogom használni. Nyitottam egy új lapot, és indítom a stoppert. Kezdjük a jegyzetet. Dreaming about you, wish I knew what you were up to. Wish I can hit you up just to say I'm set up. Képzeljétek el, hogy idáig sikerült eljutnom a 7. diáig, és 54 perc már eltelt, nagyon sokáig tart az egész jegyzetelés. Visszatértem egy kis segítséggel a tanuláshoz. Nyam-nyam-nyam. Ez nagyon jó. Írjátok meg kommentben, hogy nektek melyik a kedvenc édességetek. A kedvencem az a tejcsoki, amiben ilyen nagyon nagy magyaró darabok vannak. Prezi feléhez kb. A 16. diánál járok, a 26-ból. Ez tartott majdnem 2 óráig. Ilyenkor kell azt mondani, hogy jó, most pihenek, és holnap tényleg gyorsabban fog menni, meg most már csak itt ülök felette, nem pörgök annyira, nem vág az eszem. 10 óra van, jöhet egy kis grész klinika, én azt mondom. Lefürödtem, és most hoppanak is bele az ágyamba egy kis grészklinikát nézni. De gondoltam, hogy előtte megmutatom nektek, hogy a mai képernyőidőm 5 óra 13 perc. Ugye a tabletemen csak jegyzetelek, szóval azt méri igazából a képernyőidő, hogy mennyit töltöttem tanulással az iPad-emen. És tegnap azt hiszem, hogy 3,5 óra volt, 4 óra, ma pedig sikerült 5 órára feltornázni, szóval ez tök jó eredményeknek tudom be. Itt van, ezen az oldalon szoktam amúgy nézni, a Serien Stream a neve. Nagyon szeretem, mert itt németül lehet nézni a sorozatokat teljesen ingyenesen. Nagyon sok ilyen felugró reklám van, ami idegesítő, de tök jól meg lehet nézni a sorozatot. Szóval most ezt fogom tenni. Ez a legjobb része a napnak. Új nap, újult erő, a tegnap este nagyon szuper volt. Olyan jó részeket fogtam ki a Grace klinikából, tök boldogan aludtam el, mert nagyon szívmelengetőek voltak. Most pedig visszatérek a tanuláshoz, itt van már előttem a jól feltöltött iPad-em. Stopper mehet közben tovább. Hajrá! Végeztem is már a matekkal, 51 perc alatt megvett. Ez is mutatja azt, hogy mennyit számít, hogyha kipihenten tanulsz, mert tegnap ennek a felét megcsináltam 2 óra alatt, most 50 perc volt, és nézzetek, milyen szépek lettek. Most erről a vastag betűs írásról látottam a vékonyra. Annyival jobban tetszik el, szóval szerintem ennél fogok maradni. Lesz egy meetingem online, szóval ahhoz készítek gyorsan magamnak egy chai lattét. Meetingem nagyon szuperül sikerült, hogyha már egy lapokta követtek, akkor tudjátok, hogy felvettem első fél évben egy tárgyat, ami a startupokról szól, és most a második fél évben is folytatom, amikor megtervezünk egy terméket, egy szolgáltatást, szóval nagyon élvezem ezeket a megbeszéléseket. Itt pedig már azt láthatjátok, ahogy a közgázból írom ki a számolásokat. Ezután a nap után nagyon összefolytak a napok, hiszen napközben mindig gyakoroltam, este felé tartottam egy-egy szünetet, szóval így a vlog további részében ebből láthattok majd egy-egy bevágást, amiket napközben felvettem. Helyzet, hogy kijöttem ide a kertbe, mert már nagyon untam a bentülést, és tök szép idő van, 7 ágrasít a nap. Csináltam magamnak hozzá egy kávét, és ezért most kint fogok egy picit spanyolozni. A spanyol kapcsán jutom úgy eszembe, a
Freddy-t szaladgál közben a háttérben, hogy van egy nagyon jó állás lehetőség, amiről szerettem volna nektek beszélni. Az audiákoknál tudtok tolmácsolási, fordítási munkákat vállalni. Azaz, hogyha szereted a nyelveket, szívesen használod őket, nem szeretnéd, hogy berozsdásodjon a nyelvtudásod, akkor ez számodra az ideális választás lehet. Ami szerintem még nagyon jó ebben a munka lehetőségben az az, hogy otthonról is vállalhatod a munkát, azaz home office-ben elvégzed a te feladatodat, beküldöd, szóval ha van köztetek olyan, aki szívesen foglalkozik a nyelvekkel, és akár ezzel kapcsolatos munkát is vállalna, azoknak a leírásban lelinkelem az eudiákok oldalát, és ott utána tudtok járni a részleteknek. Most pedig indítsuk a spanyol tanulást, meg közben meg kell, hogy igyem a kávémat, mert ki fog hűlni. Így kifeküdni. Különben, hogyha most nem kéne spanyol tanulnom, akkor biztos, hogy kijönnék ide naplót írni, mert pont az ilyen időben a legjobb szerintem naplót írni. Kíváncsi vagyok, ti szoktatok naplót írni, és ha igen, milyen gyakorisággal. Pedig még nem próbáltátok volna, akkor szerezzetek be egy szép notázt, írjátok rá a neveteket, és hajrá! Meguntam már itt a gazmatakot, szóval csináljunk egy smoothie-t. Van benne megy, banán, és még egy kis áfonyát fogok rászórni. Ez az egyik kedvenc ilyen acai-ból kombinációm. Nagyon szeretem ezeket a gyümölcsöket, de van, hogy vegyes erdei gyümölcsel csinálom, az is nagyon finom. Ez a smoothie nem lett annyira sűrű, mint ahogy képzeltem, de szerintem azért, mert a banánom nem volt megfagyasztva, szóval, hogyha megfagyasztjátok, akkor tényleg nagyon jó lesz az állaga. Erre még raktam egy kis áfonyát, magvakat, csillmagot, kókuszcsipszet, bármit, amit otthon találsz, és úgy érzed, hogy illene hozzá, azt kóstold meg vele, és rakd rá, mert tényleg úgy lesz a legeslegfinomabb. Amit még nagyon szeretek hozzá, az a mogyoróvaj. Ez teljesen bio mogyoróvaj, amiben semmilyen édesítőszer nincs, viszont mivel a gyümölcsök nagyon jó édesek, ezért tökéletesen illik hozzá. Ezt nézzétek! Ha még mindig itt vagy és nézed ezt a videót, akkor nagyon szépen köszönöm, hogy velem tartottál. Remélem, hogy tetszett neked ez a videó. Ha igen, akkor jelezd nekem ezt egy lájkkal és iratkozz fel a csatornámra. Akik most vizsgáznak vagy érettségire készülnek, azoknak szorítok és nagyon sok kitartást kívánok. Túl lesztek mindezen, és lélekben veletek vagyok. Sok puszi, sziasztok! Staring out the window, reaching for a north star, waiting just to wake up from this nightmare, where you could be right back in my arms, dancing to the limbo.